When the night turned cold and the stars looked down, and you hurt yourself in the cold, cold ground. You wake the morning in the stranger's cold, but no one would you see. Go ask yourself who'd watch for me. You're my only friend. Who could it be? It's hard to say it, and I hate to say it, but it's probably me. When your belly is empty and your hunger's so deep, and you're too proud to beg and you're too dumb to steal, you search the city for your only friend, but no one would you see. Go ask yourself who'd watch for me. Just a solitary voice to speak out and set me free. It's hard to say it, and I hate to say it, but it's probably me. You're the easiest person I ever got to know, and it's hard for us both to let that feeling show. Some would say let you go when lonely make me cry, but if there's one guy, just one guy, yeah, who laid down his life for you and I, it's hard to say it, and I hate to say it, but it's probably me. It's hard to say it, and I hate to say it, but it's probably me. And it's hard to say, and I hate to say, but it's probably me. Hölgyeim és uraim, Torres Dániel. Sziasztok! Neked egész jó hangod van. Köszönöm szépen! Ez számomra is meglepő tény, de... Köszönöm. Haj, de vicce. Egyébként nem is ez a saját számod egyébként, amit most hallottunk? Nem, kérlek szépen, ez egy Sting nóta. És ez szerintem most abszolút illik ehhez a közös, finom, feelinges estéhez, ami most jelenleg Budapestet így elöntötte. Úgyhogy ezért választottam. Meg különben is egyébként is nagyon közel áll a szívemhez. Nagyon rendben volt. Egyébként először is boldog új évet kívánok neked. Viszont kívánom, meg viszont kívánom mindenkinek. Ott van egy kis a víz, tehát hogy nem. Szóda vagy tüzes? Hát nincs rád olyan gyújtó? Ah. Na mesélj, Dani, mi újság van veled, ha jól tudom, most hegymászói babirokra törtél az utóbbi időszakban. És egyébként van is pár kép, amit... Így van. Melyiket nézzük meg először? Elkezdem mesélni egyáltalán, hogy jött ez az egész. Kedves édesapám, igen, pontosan, ő hegymászó nagyon-nagyon ifjúti kori gyerek óta, és alapvetően rengeteg 5000-től fölfele magasságú csúcsokat hódított meg. Ecuadorom úgy önmagában tele van, tehát ilyen 5002-5008-as csúcsokkal. Én sosem voltam az, aki ilyen nagy magasságokba és babírokra tört volna, de aztán úgy alakult, hogy egy amerikai csoporttal összeszerveződve megkérdezték édesapámékat, hogy családilag nekünk lenne kedvünk ebben az egészben részt venni. Itt most jelenleg Afrikáról van szó, ugye Tanzániában található a Kilimanjaro környék, és ezen belül ugye meg a Kibu csúcs az, amit mi Kilimanjaro-nak hívunk, ami 5895 méter magas. És ugye jött ez a lehetőség, pontosan, és jött ez a lehetőség, és én meg úgy voltam vele, hogy hát gyerekek, hát ez egy gyönyörű hely, és mondták is, hogy ez nem is annyira nehéz, tekintve, hogy csak föl kell gyalogolni, nem semmiféle technika, tehát nincsen jégcsákányozás, nincsen hágóvasazás,
Tehát gyakorlatilag ez egy turisztikai útvonal. Így van, így van, így van, és tulajdonképpen naponta azért ezt jó pár százan megcsinálják. Tehát nem egy ilyen horribilis eszeveszett hegymászásról van szó, amit ugye az ember elképzel, hogy meg lehet halni, stb. Egyedül egy dolog van, amit úgy tényként kell kezelni, hogy nagy magasságról van szó. Tehát nekünk vákunk volt, mert az egész út úgy kezdődött, hogy egy 8 napos trekkinggel. Ami azt jelentette, hogy indultunk 2800 méterről, ott volt az első sátras ilyen camping történet, és 7 darab ilyen sátrazós megállóhely volt. Egy-egy megállóhely között ugye volt egy olyan 5-6 órás út, ami alatt azért egész jól lehet aklimatizálódni és hozzászokni a magassághoz. Amúgy elképesztően meglepő, 15-en voltunk, ugye mint turisták, és ránk összesen 53 darab úgynevezett, tehát serpaként funkcionáló emberke jött és cipelte a fejükön, illetve így a nyakukon a 30-40 kilós zsákokat. Ugye, amiben a sátor felszerelések voltak, kaja, víz, WC. Így van? A WC-t is így külön cipelték, meg volt egy kis WC-sátor, de a potyantosan minden. Úgyhogy elképesztő emberi mutatványokat mutattak be ezek a gyerekek amúgy. Tehát ez számomra meglepő volt, mert ugye mi küzdöttünk a magassággal, szépen lassan, ezt tanzánul úgy mondják, hogy pole-pole, ami amúgy szuahilül van, ez azt jelenti, hogy lassan-lassan. Ugye, hogy tényleg csinál az ember valami megerőltetőt, és rögtön teljesen készen van, ezek meg röpültek. 40-30-40 kilós zsákokkal így. Tehát szerintem ott valami fiziológusnak abszolút rémálma lett volna, hogy ezek a gerincükkel mit művelnek, de az megint egy másik történet. Aztán elérkeztünk ugye a 7. nap végére, ahol is 4600 méteren volt ugye a sátor, és hajnalban, ugye konkrétan 12 óra 00-kor indultunk fel a csúcs felé, ami egy 6-7 órás fölfele gyaloglás volt, és napfelkeltére értünk föl, ami itt látszik ezen a képen. Uh-huh. Nagyon vicces volt, mert nem akart bekapcsolódni a gépem. Annyira hideg volt, tehát rajtam 8 darab réteg volt, ilyen különbözőféle mindenféle kabátok, ilyen spéci kapcik. És nem akart bekapcsolni a gépem, de aztán kaptam kölcsön egy elemet, úgyhogy gyorsan betettem, és pák, és sikerült, ez szerintem annyira szép volt. El is sírtam magam, megmondom őszintén, hogy el is sírtam magam a csúcson. Hát tekintve azért, hogy 6 órán keresztül ugye fölfele egy gyalogon, és egyszer csak így fönn van az ember, és így pár előbukkan a nap, az valami fantasztikus. Aztán elértük az Urupiket, ami ugye a Kibu hegynek a legmagasabb csúcsa, 5895. És itt már teljes újongás van, és végérvényesen végem van. Azt igen, látom, az orrod az abszolút a helyén, még... Na az orrom, az orrom. Az orrom úgy kezdődött, hogy első nap én, hülye barom, elfelejtettem bekenni. És azt hittem, hogy ez majd csak egyszerű kis balatoni leégés lesz. Hát, mindenféle sárga folyadék szivárgott belőle, tehát így sikerült egy olyan jó harmadrendű égést elérnem így az orrom tájékán. Úgyhogy második nap már vastagon kentem be napkrémmel, mert mondom, tehát konkrétan sárga lé szivárgott az orromból, de így majdnem, hogy minden pórusból, aztán így egybe le lehetett húzni, így körülbelül a 6. nap végén, de meggyógyult, itt van a helye. Bár mondjuk a méretéből lehet, hogy lejjebb le lehetett volna faragni, de nem, tehát minden rendben volt. Fenomenális érzés volt fennem. Tényleg, szerintem a magasság is hozzátesz azt, hogy az ember tényleg úgy érzi, mint hogyha, tehát ilyen enyhe részeségben lenne. Tehát ez a... gyerekek, menjünk innen, mert ez nem emberi. Tehát közel 6000 méteren, tényleg, tehát úgy lehet ugye lélegezni, hogy nyomást fejt ki az ember a tüdejébe. Tehát így, konkrétan, mert csak akkor tud az oxigén átdiffundálódni ugye a véráramba. De szerintem megérte. Minden egyes pillanata megérte. Azon gondolkodtam most egyébként, hogy ugye ez azért egy nem könnyű túra.
Azt azért, mondhatjuk, igen, ilyenkor azért te inkább arra figyeltél, hogy ne esd le, vagy, az, vagy más dolgokon járt az agyad. Tehát, hogy már ilyen istenséghez közel érezted magadat attól, hogy olyan magas vagy. És ilyesmiken is gondolkodtál. Na, itt most nagyon jó kérdésre tapintottál rá. Fölfele menet, és ugye ahogy csökken az oxigén szint és növekszik a magasság, esküszöm, hogy elkezdett egy ilyen spirituális élménnyé átalakulni ez a történet. És mentem föl, és tulajdonképpen önmagával küzd az ember. Mert hogy tényleg, tehát az amúgy is ugye nagy magasságokban a legkisebb munka is rettentő sok oxigént igényel. Így voltak kifacsarva ugye az ember izmai. És mégis ugye, mégis többet kell kihajtani, és többet kell kihajtani, és többet kell kihajtani ugye az ember szervezetéből. És ilyenkor átáll az ember arra, hogy tényleg önmagát legyőzze, az önmagának a funkcióit legyőzze, és azt, hogy azonnal vissza akarok menni. Egyrészt álmos vagyok, éhes vagyok, fázom, minden bajom van, és ezeken mégis túllépjünk, és menjünk fölfelé, és menjünk fölfelé, és menjünk fölfelé. Nem volt olyan pillanat, amikor mondtad, hogy inkább hagyjuk, és hát Rengeteg ilyen pillanat volt. De akkor mindig azt csináltam, hogy hátranéztem. És tehát a Kilimandzsárónak az a gyönyörűsége, hogy ugye a zéróból, tehát az igazi trópusból, illetve szavannából egyszer csak így kiáll a történet, és az ember, ahogy megy föl, látja nagyjából maga előtt elterülni Afrikát. Ez valami elképesztő, a magasan lévő felhők is jóval alattad vannak. Tehát szinte olyan, mint hogyha lebegne így az ember a tényleg a világ fölött. És nem véletlenül hívják úgy, hogy nagyon sokszor úgy érzik magukat az emberek, hogy tényleg a világ fölött vannak. Mert egyszerűen előtted van Afrika, te elképesztő magasságokban vagy. Így van. És te elképesztő magasságokban vagy, és éjszaka, amikor én mentem ugye föl, mert éjszaka mentünk föl, és hátranéztem, akkor látni lehetett így a városokat, így elszúr, diszkófényeket, de odáig már nem értek föl, mert ugye van az a levegőréteg, ahol aztán már nem szórodik szét. És teljesen ilyen kívülálló, mint hogyha Zeus is így lennél, és fantasztikus élmény. Hihetetlen. Én, hogyha tudom táncolni, és hogy jó fizikális erőnlétben vannak, és éppen úgy döntenek, hogy nagyon szeretnének utazni valahova, a Kilimandzsárót mindenképpen ajánlom. Mert megoldható, de tényleg, tehát én a kimenetelem előtt ugye klipet forgattam, és bevallom őszintén, hogy edzeni nagyon nem volt időm, meg affinitásom sem, de most nem igen, de megoldható. Megoldható, és gyönyörű, és fantasztikus élmény. Mit tudsz elmondani a képen látható úriemberről? Óhó, hát ő nagyon szemezett így a különböző csecsebecsékkel, amik a kocsin belül találhatók. tehát kekszektől elkezdve mindenféle dolgokon. Ez ugye a Kilimandzsáró után megajándékoztunk magunkat egy szafarival, hogyha már ott vagyunk Tanzániában. Két elképesztően gyönyörű hely van. Van a Ngorongoro kráter és a Serengeti. Ugye mind a kettő arról híres, hogy északról ömlenek be az állatok. De tehát az, ahogy a jó öreg nacionális geográfiában lehetett látni, hogy hatalmas hordákban jönnek be az állatok, és ők oda jönnek, mert akkor, tehát itt nagyjából ebben a december, január, februárban esik itt rengeteg eső, és ezáltal a vegetáció ugye nő, és ezáltal nekik legelési lehetőségeik vannak. Melyik képet? Hát például ezt is. Például ezt. Itt ilyen mindenfajta növényzet nő, amit ugye zebrák legelésznek éppen. Ameddig a szem ellát. Ameddig a szem ellát, de tényleg. Viszont ugye később, ez most itt a Ngorongoro kráter környéke, illetve a Mayara tónak a környéke, de hogyha hátsókat, ja, bocsánat, akkor itt a maszájukat nézzük meg. Ugye Tanzánia a maszáj törzseknek ugye az otthona. Ők arról híresek, ők ezek a nagyon-nagyon langaléta harcos törzsek, akik így ugrabugrálnak. És tehát ez is ilyen jó nacionális fotós
történet. Amúgy nagyon kedvesek, nagyon aranyosak, de hát egy-egy képért bizony fizetni kell. Na. Tehát egészen pontosan fizetni kell. Na, itt például egy flamingó gyűlést láthatunk a Gorongoro kráterben. Odáig nem nagyon tudtunk menni, mert nagyon mocsaras volt, ott is különben elakadt volna meg minden. De itt, tehát egy 70, ha jól emlékszem, hogy 75 négyzetkilométeres hatalmas nagy kráterről beszélünk, ahol egyszerre található oroszlán, elefánt, rinocérosz, struc, az oroszlán is ott van éppen, zebra, gnú csordahegyek, és annyira hozzászoktak már ugye a turistákhoz, hogy megyünk a kocsival, és méterekre voltunk tőlük, és hát ők, itt most pont nem látszik, mert azt a képet nem tettem be, de éppen szexuális aktusba keverednek 15 percenként. Aztán egy óriási ilyen, de olyan gyomorforgató üvöltéssel ugye a bácsikánk lemászik róla, aztán 15 perc múlva folytatódik ez újra. Aztán később ugye mentünk a Serengeti fele, és zsiráfokkal is találkoztunk. A Serengetin egy gyönyörű, tipikus afrikai naplementével, amit szerintem hál' Istennek sikerült megerőkítenem. Ezek az a lapos tetejű, tipikus afrikai akáciák. Tehát mindig látja az ember ugye a képes lapokon, a fényképeken, stb. De ez élőben. Hát elképesztő, és minden szúr. Mindennek ekkora tövise van. Na ott láthatók például gyönyörű gnócsordák, ahogy vándorolnak a Serengetin. Ezek is egyszerűen elképesztő, hogy milyen számban vannak. Nagyjából a gnúk azt mondják, hogy ilyen 2 milliós csordákban. És most ez mondjuk úgy, hogy ugye 2014 van, és bőven szénnél vadászták őket, szerencsétleneket, akkor el tudjuk képzelni azt, hogy mit az 1800-as évek elején, amikor tényleg több 10 millió vagy akár beszélhetünk 100 milliós példányszámokról is. És még mindig meglepő, hogy mennyien vannak, és az is a meglepő, hogy annak ellenére, hogy fejlődik a turizmus, fejlődik ugye a kommunikáció, az oktatás, hogy ezeket az állatokat nem szabad leölni. Mint például itt láthatjuk, hogy mondjuk ez egy oroszlán műve. Ahogy nagyon kedves Buffalo barátunkat. Hát. Ez a természetrendje. Így van, ez a természetrendje. Viszont az ember sajnos még mindig megy oda, és még mindig vadászik. És sokszor mondták is az idegenvezetők, hogy például nagyon veszélyes is a parkőröknek, a feladata a parkőrnek lenni egyáltalán akár a Serengetin, akár a Gorongorót, mert egyszerűen mérgezett íjakkal ölik meg a parkőröket, hogy aztán levadászassák mindenféle zavar nélkül ugye az állatok. Vagy a másik egyébként most olyan fogalmaz, undorítóbb dolog, amikor lefizetik. Igen. Tehát, hogy... De akkor legalább mondjuk túlélik. Igen. De csodálatos. Tehát Afrika tényleg csodálatos. Na és végre egy kép, ahol téged is láthatunk egyébként, tehát hogy ezt nem az internetről szedted ezeket a képeket. Így van. Az összes képet én csináltam amúgy. Nagyon örültem, hogy tényleg ilyen fantasztikus fotótémákat lehetett találni. Mert mondjuk itt nagyjából tényleg minden bokorban fantasztikus fotótémákat lehet találni. Uh-huh. Aztán látogattunk hogy egy kis maszáj faluban, itt látszik, hogy éppen ugrabugrálnak. Ez hozzátartozik, tehát egy ilyen köszönési éneket kaptunk ugye a törzstől, ami azért volt furcsa, mert nagyon hasonlított, megmondom őszintén, jegyeiben mondjuk a magyar népdalhoz, egy magyar népdalhoz. Tehát ugyanaz a kánonos válaszok, ugyanazok a monohangok, és tényleg, tehát valami van, hogy közösös. Uh-huh. Valami van, hogy közösös. Zászlóként, Dani, mikor tervezel visszamenni? Ugye most olyan sokszor említetted meg, hogy most azonnal vissza, és... Rengeteg, fúr is, nem tudom. Talán összeszervezek egy csoportot, és még egyszer visszamegyek, még talán idén. Én nagyon, nagyon szeretek utazni, úgyhogy bárkinek, akinek van kedve, menjünk. Menjünk, ennyi. Dani, zárásképpen valami kis nótát esetleg? Nézzünk valamit.
járok én. A szél majd elviszi levelem, hol keresik még? A földben a józan eszemet, hol lehetne még? Menteni minden helyzetet, mit egyszer én. Méről táplált a szerelem, ó, ó. Méről táplált a szerelem, ó, ó. Miért tudunk ki keveset? Messze járok én, a szabadságom magam mögött maradt rég. Térdre borulva, bocsánat ért, hogy ne kérdezzem tőled a remegő kétkedés, hogy igaz-e, mit mondtál, hogy tényleg szeretsz még? Ó, bom, hogy tényleg szeretsz-e még? Ó, bom, hogy folytsam el a kétkedést. Védkezem, bűneimet mindig cipelem, és nézhetem, hogy arcod előttem oly eleven, de kétkezel, már nem simít oly hevesen, és a félelem önti ki vasból szívemet. Ó, ó, önti ki vasból szívemet. Ó, ó, veled érnék új életet. Ó, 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 veled nézném a kékeget. Vagy kerek réten a két szeme. Ó, oh, ó, oh, bocsánatot, hogy kérhetek. Ó, oh, ó, oh, hogy álmod újra én legyek. Ó, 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 hogy együtt álmodjunk új életet.